Ha szeretnél úgy álmodni, hogy közben pontosan tudod, hogy álmodsz, akkor érdemes lehet ehhez használni a hipnagóg állapotot kiinduló pontként. Ez az állapot az ébrenlét és az alvás között helyezkedik el. Ebben a szakaszban a külső figyelem már visszahúzódik, de az önmegfigyelés sokszor még jelen van, ezért úgy férsz hozzá a megjelenő belső képekhez, hogy valamennyire még éber is vagy. A hipnagóg képek és gondolatok gyakran megelőzik a későbbi álomtartalmat, ezért ilyenkor már valamennyire betekintést kaphatsz a később megjelenő álmaidba. Ez a gyakorlati stratégia az, hogy lefekvés előtt és elalvás közben megerősíted a szándékod, hogy figyelni fogsz a megjelenő képekre, hangokra, testérzetekre, és közben emlékezteted magad, hogy már az álom előszobájában vagy. Ha sikerül ébernek maradnod, miközben a jelenet körét fonódik, akkor átcsúszhatsz egy tudatos álomba. Kövess be, különben lehet, hogy soha többé nem dob ki neked az algoritmus.